április 1-től a PKZ-ért helyett a Tükebusz üzemelteti a pécsi tömegközlekedést. Mit fognak ebből észrevenni az átlag pécsi utazók, azon kívül, hogy mondjuk más néven állítják ki a bérleteket és a menethelyeket? Remélhetőleg semmit, vagy legalábbis azt, hogy nyugodtabban utazhatnak, hiszen biztosak abban, hogy a cég működése az hosszú távon adott és biztosított. Ma jelenleg a PKZ-RT-nél fennálló több 100 millió forintos adótartozás az sajnos olyan akadályokat gördít a cég elé, amivel nem tudja nyugodt szívvel biztosítani a pécsi közösségi közlekedést. Tehát az, hogy a buszok április 1-től biztosan kiállnak, hogy állandó lesz a menetrend, és nem kell attól félni, hogy egyik napról a másikra megszűnik teljes mértékben a közösségi közlekedés, azt fogják tapasztalni majd ezzel a váltással a pécsiek. De a lényeg az, hogy ne érezzenek ebből a váltásból semmit, hiszen pont azért csináljuk, hogy a járatok azok a megadott időpontban mindig megérkezzenek. Az új szemlélet az onnantól van, amióta a város visszavette a közösségi közlekedést, és visszavette a buszait. Innentől kezdve már nem egy külsős üzleti szemléletről beszélünk, aki mindent megtesz, minden alatt pedig ugye most már azt is tudjuk, hogy jogsértő magatartást is megtesz annak érdekében, hogy profitra tegyen szert. Ezzel ellentétben a város 100%-os tulajdonú cége pedig azt fogja megtenni, hogy biztosítva legyen a közösségi közlekedés, és mindannyiunk álma, hogy jobb minőségben biztosítsa, az minél hamarabb elérhető legyen. De nem győzöm hangsúlyozni, ma még az a cél, hogy a jelenlegi működés az biztos alapokon nyugodjon, és remélem, hogy eljutunk nagyon hamar oda, hogy végre a fejlesztésen is tudunk gondolkodni. Pécs elkezdte a gondolkodást a kötött pályás tömegközlekedésben, közösségi közlekedésben is. Ezt ugye Európai Uniós pénzekből szeretné fejleszteni. Ugyanakkor hát a kormány és az Európai Unió közötti mostani vita többek között az EU-s pénzeknek a leállítását, megcsorbítását is eredményezheti. Mennyiben érintheti ez a pécsi elképzeléseket? A városnak van egy szerződése erről a támogatásról. Ennek a szerződésnek az értelmében már kiírtuk a közbeszerzést, aminek az ajánlattételi határideje lejárt. Hamarosan dönteni fogunk a közbeszerzésnek a nyerteséről, és elkezdődik a munka. Mi a szerződés értelmében várjuk a támogatási pénzösszeget. Ma jelenleg ez a pályázat ez arról szól, hogy a tervező asztalon elkészítsük a legoptimálisabb városi közösségi közlekedést, viszont erre azért van szükség, mert ez egyfajta pályázati előszoba. Ha készen vannak a dokumentumok, akkor a következő pályázati ciklusban nagy eséllyel tudunk pályázni annak megvalósítására, ami nagyon-nagyon sok pénzt jelent, több 100 millió forintot, amiben bízunk, hogy valamikor 2014 és 21 közötti ciklusban sikerül nyertes pályázatot elérnünk.